1989-től 2017-ig élt és működött a papír alapú bevallásoknak a rendszere. Az idei évtől már az ügyfélkapunk keresztül elektronikus úton lehet az adóbevallással kapcsolatos ügyeket elintézni. Az ESZIA rendszert 2 év alatt vezette be a NAV. A tavalyi évre vonatkozó bevallási tervezetet mintegy 3,8 millió magánszemély számára már az adóhatóság készítette el az elektronikus rendszeren keresztül. Az adózóknak így már csupán annyi dolguk volt, hogy ellenőrizzék azt. A nemzetgazdasági miniszter szerint az ESZIA rendszer jól vizsgázott. Jelentős mértékben tudtuk csökkenteni a bürokrácia nagyságát, és jelentős mértékben tudtuk megkönnyíteni minden magánszemélynek, minden adót fizető embernek az életét azzal, hogy azt a munkát, amit eddig saját maguk a magánszemélyeknek, a polgároknak kellett elvégezni, ezt most már a NAV végzi el. A tervek szerint hamarosan már nem csak a magánszemélyek, de a vállalkozók adóbevallását is a NAV készíti majd el. Más adóbevallásokat is szeretnénk az adóhatóság feladatkörévé feladatává tenni. Így az első az a jövedéki adóbevallás lesz. 2018. január 1-től jövedéki adóbevallás tervezetet fogunk küldeni az érintett vállalkozásoknak. Az ESZIA rendszer fejlesztése 4 milliárd forintból valósult meg, a működtetésére pedig évente 10 millió forintot fordítanak. Marci kutya jó kezekben van. Állatorvos gazdája minden nagyobb túra után átnézi a szőrét és eltávolítja az esetlegesen felkapaszkodó kullancsokat. Ezt a tevékenységet még az enyhébb téli napokon is el kell végezni, ugyanis a tapasztalatok azt mutatják, hogy 0 fok alatt mínusz 1-2 fokon is aktívak a vérszívók. A kullancs veszélyes területeket egyébként jól fel tudjuk térképezni a lakóhelyünkhöz közel, de ha ismeretlen helyre utazunk a kutyával, előtte érdemes információkat szerezni a kullancs fertőzöttségről. Kutyánál a babéziózis az rém, és gyakori, inkább százas, egyaránylik a százas nagyságrend környékje a veszélye és a gyakorisága. Bizonyos helyek annyira fertőzöttek babéziával, hogy majdnem, hogy biztos, hogy bekapja a babéziát, hogyha ott belemegy a kullancs, és akkor ez már nagy rémnek számít, megfelelő védekezésre tényleg itt ügyelni kell. A macskáknál a babézia például nem veszélyes, ott azért más kullancs által terjesztett ritkább betegségekre lehet számítani, de macskáknál az a veszedelem igazán, hogy a macska a lakókörnyezetünkhöz ragaszkodva jár kibe, és egy parazita buszként működik, egyszerűen le fogja fertőzni a lakókörnyezetünket. Az udvarokban és bárhol a természetben a kullancs ellenes permetezés a környezetre gyakorolt hatása miatt tiltott. Ezért a szakemberek azt javasolják, ha ismeretlen területre viszik házi kedvenceiket, akkor is minden nap vizsgálják át a szőrzetüket, vagy ha otthon szabadon kószál a macska, akkor a saját védelmük érdekében is naponta nézzék át az állatokat, és minél hamarabb szedjék ki az élősködőket. Ismert és kevésbé ismert művészek várják az esti kikapcsolódásra vágyókat a Momkult Sirály Gitár programján. Ez pedig már egy másik program, szintén a Momkultban. A kertmozi hosszú évek óta töretlen sikernek örvend. Sőt, egyre többen döntenek úgy, hogy barátokkal, ismerősökkel közösen a szabadban moziznak a nyári estéken. 8 órakor elkezdődik egy gitárjátékkal, miközben gyülekeznek az emberek, és 9-kor belecsapunk a lecsóba, elindul a film, és mindenki nagyon boldog lesz a végére. Általában olyan filmeket válogatunk, amik könnyed nyáresti szórakozást tesznek lehetővé a látogatók számára. Idén a nagy klasszikusok, mint például a Micsoda nő vagy az Ének az esőben című filmek mellett új alkotásokat is bemutatnak. Azt tervesgették, hogy készülsz elvenni egy nyugatilag. Üres plegyka, szegény vagy. Könyvcserebere, szabadon a Sirály sétányon. A Momkult másik nagy sikerű kezdeményezése a Szabadpolc, ahol régi, megunt vagy esetleg több példányban meglévő szép irodalmi könyveket lehet cserélni. A Sirály sétány és környéke a programoknak köszönhetően a környékbeliek találkozó helyévé vált az elmúlt években.